Procida Olaszországban a Nápolyi-öbölben található, úgy mint Capri és Ischia is. A 3 sziget közül Procida a legkisebb. Ez a beszámoló 2 utazás élményeiből készült. Annyira megtetszett a sziget az első alkalommal, hogy eldöntöttük, a következő iszkiai utazásunk során ismét visszatérünk ide. Ez 1 év elteltével meg is valósult. Iszkiai kirándulásunk meg annyi élményétől feltöltődve magunk mögött hagytuk a szigetet, és mielőtt visszahajóztunk Nápolyba, tettünk így még egy kis kitérőt Procidára. Iszkiára menet a hajóról már gyönyörködtünk a sziget apró, színes házaiban és a fölé emelkedő erőd látványában. Felkeltette érdeklődésünket, így Casamicciola kikötőjében Procidáig vettünk csak jegyet. Körülbelül 15 perc volt a menetidő. Ha Nápolyból érkezel, akkor nagyjából 40 perces hajózással érhető el ez a meseszép hely. A Nápolyi-öböl legkisebb szigetére, melynek kerülete mindössze 16 km, területe pedig 4 négyzetkilométer, lakossága körülbelül 10 000 fő, Marina Grande kikötőjébe érkezünk. A szigetre lépve egyből szembe tűnt, hogy ez a hely egészen más, mint a többi környező sziget, Ischia vagy Capri. Itt nem a pompa jellemző és nem luxus jachtok sorakoznak a kikötőben, hanem halászhajók. Itt nyugodtabb az élet. Igazi, autentikus, dél-olasz hangulatát sikerült még megőrizni. Kis vendéglők, aprócska boltok jellemzik, kézműves termékekkel is nem luxusmárkák. Gyalogosok, kerékpárok, picike helyi buszok közlekednek. Én nagyon szeretem a színes dolgokat. Itt kaptam belőle bőven. Leginkább pasztelszínű házak sorakoznak, de volt köztük azért igazán harsányszínű is. Olyan szépen váltakozott a rózsaszín, a sárga, a kék, a narancs egymás után. Mindenekelőtt, mivel nálunk volt az összes csomagunk, így kerestünk egy csomagmegőrzőt, hogy kényelmesebb legyen a séta. A jegyváltók mellett balra találtunk is egyet. 5 euró per csomag áron le is pakoltuk őket. Így azért sokkal könnyebb volt a melegben jönni-menni. A Via Rómán indultunk el, és a Piazza Marina Grandén találtuk magunkat egész gyorsan. Itt egy szép, barokk stílusú katolikus templom található. Aztán az utcákon felsétáltunk a Terra Muratához, mely Procida legmagasabb pontja. Egy hatalmas középkori erődrendszer része volt. A Terra Muratából lenyűgöző panoráma nyílik a környező területekre és a tengerre. Egy templom, néhány ház, egy régi börtön emlékei, mely 1980-ban végleg bezárt, ez a Terra Murata területe. Ha Procidáról fényképet látsz, akkor biztosan a Marina Corricella látható rajta a Terra Muratából nyíló kilátópontról nézve. Szerintem ez a legnépszerűbb pontja a szigetnek. Varázslatos látvány a sok kis színes ház egymás hegyén hátán, a ringatózó csónakok, halászhajók és a tenger látványa. Marina Corricella nagyon hangulatos része a szigetnek. Imádtam itt bolyongani.
Ezt követően megcsodáltuk azt a templomot, melynek sárga kupolája ott díszeleg a Procidáról készült fotókon a pasztelszínű házak fölé magasodva. Ez a szép, barokk stílusú templom Procida központjában látható a Piazza dei Martiri. A templommal szemben találtunk egy ivókutat, ez a forróságban nagyon jól jöhet. A sziget ezen része 3-4 óra alatt könnyen bejárható, de ha megmártóznál valamelyik strandján, akkor könnyedén eltölthető itt egy egész nap. Sőt, kevés is lesz. Szóval, ha magával ragad az itteni hangulat, akkor legjobb, ha néhány napra szobát foglalsz. Nekünk csak néhány óránk volt. Mindkét látogatás során Ischia-ról Nápolyba menettettünk kitérőt ide. Második alkalommal a procidai Faraglioni sziklákat néztük meg, és hűsöltünk a tengerben. Igen, nem csak Caprin vannak Faraglioni sziklák, hanem itt is. A központból busszal jutottunk el Lido La Rotondához, ahol a sziget vulkanikus eredete lévén sötét homokos part várt minket. Ilyen és ehhez hasonló szűk utakon járnak a buszok. Rövid séta után eljutottunk a sziklákhoz. Elképesztően szépek, na és az a sziklafal, ami a partot kíséri, fantasztikus. A víz lassan mélyülő, kristálytiszta volt annak ellenére, hogy sötét homokos a partszakasz. A sziklákat körbe lehetett járni, sajnos nem volt igazi napsütésünk, mert a szaharai por épp abban az időszakban telepedett rá a térségre. Ettől függetlenül is csodás volt a látvány. Procida legfőbb vonzereje a Tirrén-tenger. 5 homokos strand van a területén. Kristálytiszta vízükkel és a természeti környezetüknek köszönhetően mind gyönyörűek. Felfrissülés után második alkalommal is végig sétáltunk Marina Corricellán, ez személyes kedvencem itt, és felmentünk az erődhöz néhány fotó erejéig. Ha semmi más miatt, de azért, hogy sétáljunk egyet Corricella színes házai között, szerintem már érdemes útra kelni Procida felé. A sziget kis halászfalva, tarka házaival, meredek lépcsősoraival egyszerűen elbűvölő. Amíg a képek beszélnek, néhány érdekesség a szigetről. Procida délnyugati csücskében, a Via Santa Margherita végén egy keskeny, 100 méteres gyaloghíd köti össze Procidát Vivara szigetével, mely természetvédelmi terület. Néhány túraútvonal halad át a szigeten, de egyébként nincsenek létesítmények, csak nagyszerű kilátás nyílik a környező tengerre és a szigetekre. A sziget 2 világhírű film forgatási helyszínéül is szolgált. Az Il Postino, a postás, és a tehetséges Mr. Ripley helyszíneként. A sziget gasztronómiai különlegességei közé tartozik többek között a töltött tintahal és a tiszta tengeri sünnel. Procida 2022-ben Olaszország kulturális fővárosa volt. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, ne felejts el visszajelzésként nyomni egy lájkot, iratkozz fel YouTube csatornára és kövess be Instagram, illetve TikTok oldalamon. Találkozzunk a következő videómban is, mert barangolni jó! Végezetül pedig a nap néhány kedvenc fotója.